Sziasztok! Lehózki Zoltán vagyok, és folytatjuk a Tartalomkezelés a felhőben című kurzust. Amivel most meg fogunk ismerkedni, folytatva, amit a legutóbbi órán a médiakezelésről és a blogolásról, meg a tartalomkezelésről hallottunk, az a widgetek és layerek, vagy magyarul rétegek kezelése. Miről is van szó? Hát ugye van a weblapunk, ami így láthatóan így elég sok részből áll. Amit rögtön ki tudunk szúrni az az, hogy van itt egy ilyen fejrész, van egy menü, van egy ilyen központi rész, ahol megjelenik a főtartalmunk, valamint vannak ilyen kisebb dobozaink itt, amiben ugyan most csak lorem ipsum szöveg van, de tegyük fel, hogy valami hasznosat is lehetne ideírni. Ezek a dobozok, amik itt megjelennek, ezek a widgetek. A widgetek azok ilyen, hát nem is tudjuk igazából magyarra lefordítani. A gadget annak idején Windowsban egy kicsit hasonló koncepció volt. Ezek olyan tartalomelemek, amiket az oldalon bárhova, illetve hát egész pontosan meghatározott helyekre tudunk elhelyezni. Tehát mondjuk ezt a widgetet kiraktuk ide, ebbe a zónába, amely zónának egyébként az a neve, hogy first, majd látni fogjuk benne. Ez a zóna, itt ez a content zóna, ebben jelenek meg a tartalomelemek mindig. Van ez a navigation zóna például, ahol a menü jelenik meg, és így tovább. Úgyhogy most azt fogjuk megnézni, hogy hogy egyrészt hogyan is néznek ki ezek a zónák, másrészt hogyan lehet ide tartalmakat, vagy hát widgeteket berakni. Úgyhogy menjünk be a vezérlőpultba, mint mindig, és ismerkedjünk meg a widgetekkel. Na hát itt látunk rögtön egy ilyen kis térképszerűséget, itt vannak a zónák felsorolva. Ugye, amit mondtam korábban, és talán a legjobb, hogyha kitesszük ide mellé, amit mondtam korábban az, hogy van a fő tartalmi zóna, és körülötte van a többi zóna. És kirakjuk oldalra egymás mellé a kettőt, akkor nem fog jól látszani, de így most már igen. Akkor látjuk, hogy ez itt a content, ez van itt középen, mondjuk ez itt a navigation, és rögtön az feltűnik, hogy egy csomó zónát nem látunk. Tehát mondjuk itt van középen a content, de itt van egy csomó dolog körülötte, ami pedig itt egyáltalán nem látszik. Ez egész egyszerűen azért van, mert egy zóna, hogyha nem tartalmaz semmit, akkor nem is jelenik meg, nem látszik belőle semmi. Tehát ott van az a zóna, csak amíg nem rakunk bele egyetlen egy widgetet se, addig nem fog semmit sem mutatni, és nem zavar bennünket. És ami az imént nem jutott eszembe az az, hogy ez a zóna, illetve ez a rész, ez egész pontosan 3 zónát tartalmaz. Itt van a triple first, a triple second és a triple third zónák. Mindegyikben van egy-egy widget. Itt most, amit látunk. Úgyhogy így épül fel az orchardnak a layoutja. Ezek a zónák vannak benne, és ezeket tudjuk arra használni, hogy most szépen kipakolgassunk tartalmakat mindenfele. Úgyhogy menjünk vissza a widgetjeink alá. És megnézzük itt ezt az egész editort szépen sorjában, akkor össze is áll, hogy hogyan lehet ezeket a dolgokat módosítgatni. Hát vannak rétegjeink, erre majd mindjárt visszatérünk, hogy mi az a réteg. Utána itt vannak felsorolva a zónák. Itt vannak ismét azok, amiket az imént láttunk, tehát továbbra is van egy header, navigation, látjuk benne is van a menünk, tehát itt már látunk egy widgetet. Itt azt látjuk, hogy van egy menü widgetünk, aminek egyébként az a címe, hogy main menu, azaz főmenü, és ez a navigation zónában van benne. Van egy content zónánk is, de abban nincsen semmi. Ugye említettem, hogy abban jelennek meg a tartalmak alapértelmezetten, de ami tartalmat megjelenik, az nem egy widget, tehát oda nem kell kiraknunk semmit. De egyébként rakhatnánk ide is widgeteket is, és akkor a tartalmak mellett ebben a content zónában widgetek is megjelennének. Kicsit lejjebb megyünk, akkor pedig látjuk a 3 lorem ipsumos widgetünket itt, amiknek a típusa egyébként HTML widget. Most már azt is látjuk, hogy itt
legalább két különböző widgetet látunk kívülről. Van HTML widgetünk, meg van menu widgetünk. Widgetből többféle van, ez szintén, tehát többféle dolgot tudnak, ezekkel is majd egy kicsit később megismerkedünk. Valamint az egésznek a végén, miután már nagyon jól tudjuk, hogy mik azok a widgetek, és mik azok a rétegek, amik mindjárt jönnek, akkor majd a menük kezelésével is meg fogunk ismerkedni. És hát most nézzük meg azt, hogy mik azok a rétegek. Ugye itt van egy csomó zóna, és ebbe belepakolhatunk egy csomó widgetet. Viszont nem lenne jó, hogyha mindegyik egyszerre jelenne meg. Ezért valahogy szabályoznunk kell azt, hogy melyik widget mikor jelenik meg. Erre szolgál a réteg elv Orchardban, ami azt jelenti, hogy vannak különböző rétegeink, beépítetten ezek itt, és mindegyik rétegnek van egy réteg szabálya, ami megmondja, hogy az a réteg mikor aktív. És amikor a réteg aktív, akkor az összes belepakolt widget aktív lesz. Tehát az is egy fontos információ, hogy a widgeteket nem csak zónákba rakjuk, hanem egy adott rétegbe is. Ez most konkrétan a default réteg van kiválasztva, és látjuk, hogy egyetlen egy widget zöld itt, ebben a felsorolásban, a main menu. A default réteg egyébként megjelenik mindig, tehát az, amiben, hogyha belerakunk widgeteket, azok mindig megjelennek. És a main menu ebben van, ami fontos is, hiszen a menü az nekünk mindig kell, tehát mindig szükséges, hogy megjelenjen. Igen ám, viszont ez a 3 Lorentzunos doboz, az nem zöld. Az egy másik rétegben van ezek szerint. És konkrétan azt én tudom, hogy az a The Homepage rétegben van. És ha kiválasztjuk a The Homepage réteget, akkor azok lesznek zöldek. A The Homepage réteg az egy olyan réteg, ami csak a nyitólapon érvényes. És hát ez fontos is, mert nem akarjuk, hogy ez a 3 doboz máshol is megjelenjen. Tehát valóban, ha rámegyünk ide a korábban létrehozott tesztoldalunkra, akkor itt nem jelennek meg. A menü viszont továbbra is. Tehát látjuk azt, hogy a menü, mert ő a default rétegben van, megjelenik, ahogy kell. A 3 Lorentzunos dobozunk meg nem jelenik meg, mert ők a The Homepage rétegben vannak. És akkor nézzük meg, hogy mik ezek a rétegek egy kicsit behatóbban. Menjünk végig rajtuk egyenként. És nézzük meg a legegyszerűbb, a default réteget. És menjünk rá arra, hogy szerkesztés. Itt fogjuk tudni a réteget szerkeszteni. Először is van egy neve, ami akármi lehet, van egy leírása, ami szintén akármi lehet, és itt van a rétegszabály, ami a lényeg. Ez egy logikai kifejezés. Tehát, aki közületek ismerős a programozás területén, annak a logikai kifejezés lehet, hogy mond valamit. Nem fogunk nagyon belemenni. A lényeg az, hogy itt olyan szabályokat lehet írni, olyan logikai kifejezéseket lehet írni, amik megmondják, hogy a réteg mikor jelenjen meg. Erre van egy megfelelő nyelvtan, amit használni kell, és arról további információ található itt az Orchard dokumentációnak ezen az oldalán. Tehát itt van egy elég részletes leírás arról, hogy hogyan működnek ezek a rétegszabályok. Ezeket akkor szükséges ismerni, és akkor érdemes ezeket átnézni, ha nem elégszünk meg azzal, amit beépített. De ami beépített, az is elég sok dologra elég, úgyhogy először nézzük ezt végig. Látjuk egyébként, hogy a default rétegnek a rétegszabálya az, hogy true, azaz igaz. Tehát neki tényleg az a szabálya, hogy én mindig aktív vagyok. És menjünk is vissza a widget szerkesztőbe, és nézzük meg a következő widgetet, aminek az a neve, hogy Authenticated. És itt van egyébként a widget leírásunk, ami megjelenik, úgyhogy aki tud angolul, annak nem is lesz meglepetés, hogy az Authenticated réteg az a réteg, ami akkor jelenik meg, vagy azoknak a felhasználóknak jelenik meg, akik be vannak jelentkezve. Tehát akármit pakolunk ide be, az csak azoknak a felhasználóknak fog megjelenni, akik be vannak jelentkezve. Ha egyébként belekukkantunk a réteg szabályba, ezt már egy másik logikai kifejezéssel éri el, azzal, hogy Authenticated. De tényleg ezek a szabályok le vannak írva a dokumentációs oldalon. Próbáljuk is ezt ki, és adjunk hozzá egy widgetet.
Válasszunk ki egy szimpatikus zónát magunknak, legyen mondjuk a before content. A before content ugye itt van, hát a nevéből is látszik, hogy a content zóna előtt található, és rakjunk ebbe valamit. Rákattintunk a hozzáadásra, akkor látni fogjuk, hogy milyen widgetjeink vannak. Ezeket érdemes felfedezni. A legfontosabb két widget talán, sőt, a legfontosabb három, az a HTML, a menü és a projection widget. A menükkel a mostani óra végén fogunk foglalkozni, a projection-ökkel egy kicsit később. Most, amit próbáljunk ki rögtön, az a HTML widget. A HTML widget az arra jó, hogy egy tetszőleges szöveget kirakjunk, egy tetszőleges gazdag szöveget, formázott szöveget kirakjunk az adott zónába. És hát így néz ki egy widgetnek az editora, hát nagyon hasonló persze, mint egy tartalom elem editora, és a widgetek, a különböző widgetek editora is egyébként rendelkezik néhány alapvető paraméterrel, ami mindegyiknél ugyanúgy megvan. Van itt például a zóna, azt itt is kiválaszthatjuk, de hát ugye eleve a before contentnél nyomtunk rá a hozzáadásra, tehát az ki van választva. A réteget szintén kiválaszthatnánk ismét. A pozíció az a widgeteknek a relatív elhelyezkedését, vagy relatív sorrendjét mondja meg. Tehát most ennek 1, ha hozzáadunk még egy widgetet, annak lehet a pozíciója 2, és akkor ez alatt jelenik meg. Adhatunk a widgetnek egy címet is, ami, nem tudom, mondjuk legyen üdvözlőszöveg. Ez a cím a widgeteknél nem feltétlenül kell, hogy megjelenjen, tehát ha történetesen azt akarnánk, hogy ne jelenjen meg, akkor itt ezt a pipát törölhetnénk. Adhatunk neki egy technikai nevet is, ez most nem szükséges, ez a témafejlesztésnél az oldal megjelenésének befolyásolásánál érdekes, de ez most számunkra nem szükséges. A szövegtörzsbe pedig hozzáadhatunk valami szöveget, ugyanúgy, mint ahogy korábban a page-eknél vagy a blogposztoknál is tehettük. Úgyhogy semmi ördöngőség, rákattintunk a mentésre, akkor elvileg rögtön meg is fog jelenni a widgetünk itt kint. És valóban. Ugye ez az Authenticated Layer, tehát ez az üdvözlőszöveg minden egyes lapon meg fog jelenni, amíg be vagyunk jelentkezve. Ha én most be vagyok jelentkezve, meg is jelenik, de nézzük meg, hogy milyen az, amikor valaki nincsen bejelentkezve. Úgyhogy kijelentkezek, és el is tűnt. Úgyhogy úgy tűnik, hogy működnek a widgetek, vagy hát működnek a rétegek, legalábbis az Authenticated Layer, és eltűnt a widgetünk. Úgyhogy jelentkezzünk is vissza, illetve meg is mutatnám azt, hogy ha most visszamegyünk a widgetekhez, amik itt ráfrissítek az oldalra, akkor rögtön a bejelentkező képernyőre dob át bennünket a rendszer, ha pedig bejelentkezünk, akkor visszakerülünk oda, ahol voltunk. Úgyhogy a bejelentkezés az ilyen kézenfekvő módon is tud menni, ha már eleve valahol az admin felületen vagyunk. Nézzük még gyorsan meg a többi réteget is, mielőtt a menükezeléssel megismerkednénk. Van egy Anonymous rétegünk is, ez a nem bejelentkezett felhasználókra vonatkozik, tehát ez az ellentéte az Authenticated rétegnek. Egyébként, hogyha megnézzük a szerkesztőjét, akkor itt már látunk egy kicsit összetettebb logikai kifejezést is. Itt negálva van az Authenticated. Megmondjuk, hogy nem az autentikált felhasználóknál legyen ez a réteg érvényes. Menjünk vissza. Van egy Disabled rétegünk is. Ez a Disabled réteg, ez mindig ki van kapcsolva. Tehát ami widgetet ide berakunk, az soha nem fog megjelenni. Ennek az az értelme, hogyha egy widgetet átmenetileg akarunk csak használni, és utána nem kitörölni akarunk, hanem csak egy időre félrerakni, hogy aztán majd megint használhassuk, akkor azt érdemes ebbe a Disabled rétegbe belerakni. És rárakjuk ide a Disabled rétegbe, akkor nem fog soha megjelenni, ha pedig majd újra használni akarjuk, akkor simán elővesszük és átállítjuk a rétegét. És hát van a The Homepage réteg, amit már láttunk az elején is, ez csak a nyitólapon lesz aktív. És ha ennek megnézzük a réteg szabályát, akkor ez megint egy más dolog. Itt egy URL-es kifejezést látunk,
Tehát ez azt mutatja meg, hogy ez a réteg azon a lapon lesz érvényes, ahol az URL, azaz a webcím ennek az értéknek megfelelő, ami a nyitólapot akarja. Úgyhogy nagyjából ennyi lett volna az általános widget kezelés. Most már megtanultátok azt, hogy hogyan lehet kipakolgatni mindenféle furcsa dobozokat a weboldalatokra mindenfelé. De egy widget az nagyon fontos ebből, és hát beépítetten is látható, az pedig a menü. Ugye az egyik első órán már megismerkedtünk nagyon röviden a menüvel, mert hogy beleraktunk a test page-nek egy menüpontot, de a menükezelés azért ennél összetettebb, úgyhogy most nézzük meg azt. A menükezelést pedig nem a widgeteknél kell csinálni. Ugyan van egy menü widgetünk, és az itt van, de ez igazából nem csinál sok mindent önmagában. Valójában amit a menü widget csinál, az az, hogy ő megjelenít egy navigációt. Ugyanis valójában, amit mi fel akarunk építeni, amit mi módosítani akarunk, az nem is annyira a menü, hanem illetve egész pontosan a menü, de nem a menü widget, hanem a menü mint egy navigációs elem, egy navigációs csomag. Ez a menü widget ezt csak megjeleníti. És hogyha megnézzük a menü widgetnek a szerkesztőjét, akkor látjuk egyébként a korábban is látott szokásos widget opciókat. Amit egy kicsit viszont érdekes az az, hogy ki lehet választani a menüt hozzá. Látjuk, hogy csak egyetlen egy menü van, ez a main menü, de itt nem tudunk vele mit kezdeni, úgyhogy a következő lépés az lenne, hogy őt megkeressük és őt szerkesztjük. Ugyanis ez fogja nekünk lehetővé tenni azt, hogy most már tényleg belenyúljunk a menübe, és menü pontokat adjunk hozzá. A menüt szerkeszteni pedig a navigáció admin menüpont alatt tudjuk, úgyhogy menjünk is oda. Na most, amit itt látunk, az egy menünek a szerkesztője. Lehet több menünk is egyébként, alapból csak egy fő menünk van, a main menü. De majd hamarosan hozzá fogunk adni egy másik menüt is. Látjuk, itt megjelenik benne ez a test menüpont, amit korábban hozzáadtunk. Na most akkor nézzük, hogy hogyan lehet itt menüpontokat még hozzáadni. Itt a jobb oldalt látszik az, hogy milyen menüpont típusaink vannak, mert mint minden orchardban ez is egy rugalmas rendszer, bővíthető, így több választási lehetőségünk van, amiket a modulok nekünk ide hozzáadnak. Az első az a Content Menu Item. A Content Menu Item az egy olyan menüpont típus, aminél kiválaszthatunk egy tartalomelemet, és annak fog egy linket kirakni. Tehát itt ez egy nagyon kényelmes menüpont típus egyébként. Azt csináljuk, hogy itt a böngészés alatt kiválasztunk egy tartalomelemet, íme, és arra ki fog rakni egy menüpontot. Tehát itt van ez a korábban létrehozott macskák page-ünk. Ha ezt itt kiválasztom, elmentem, és visszamegyünk ide, akkor meg is jelenik, és megjelennek a cicáink. Na hát ez ennyire egyszerű. Ezen tényleg nincs is mit magyarázni. Annyit még hozzátennék, hogy bár ez a Content Menu Item nagyon kényelmesen használható, de nem gyors. Vagy hát inkább úgy mondom, hogy van az oldal betöltési sebességére egy némi hatása. Amit ebből tudni kell az az, hogy ha nagyon sok ilyen Content Menu Itemünk van, az nem jó. Úgyhogy ha sok tucatnyi menüpontot akartok hozzáadni, akkor azt lehetőleg ne Content Menu Itemmel csináljatok, hanem Custom Link-el. A Custom Link az egy olyan menüpont típus, amiben simán egy linket tudsz megadni, és azt ide kirakja. Tehát ez egy fokkal kevésbé kényelmes, viszont egy gyorsan lefutó megoldás. Ehhez szükségünk lesz egy menüszövegre.
legyen megint macskák, de ez most egy custom link, és meg kell adni egy URL-t. Na, ehhez szükségünk van arra, hogy szükségünk van a tartalom elemünk URL-jére. Illetve egyébként hozzáteszem, hogy ide nem csak tartalmelemekre mutató URL-eket lehet beírni, tehát itt lehetne simán egy Google linkünk is mondjuk, vagy akármi más. Itt egy tetszőleges weboldalra is mutathat egy linkünk. Tehát mondjuk ide be lehetne írni, hogy google.com, és akkor ez egy link lenne a Google-re. De hát ezt miért is akarnánk, hanem akarunk még egy linket a macskákra. Ugye itt van a címsorunk, és ebben látszik, hogy ez az URL, ami nekünk kell, úgyhogy ezt én ki is másolom, és bemásolom ide. Ha nagyon profik akarunk lenni, akkor az egész elé rakunk még egy úgynevezett tildét, ezt a kis hullámos vonalat, amit egyébként az Alt-GR és az 1-es gombok lenyomásával lehet, legalábbis magyar billentyűzeten elérni, de hogyha ez nem megy, akkor innen is kimásolhatunk. Ez egy technikai dolog, nagyon ritkán arra van szükség az oldal helyes működéséhez, és a link helyes működéséhez, hogy ez előtte legyen. De az sem óriási tragédia, ha elfeledkezünk róla. Úgyhogy nyomjunk rá arra, hogy mentés, és ha itt ráfrissítünk az oldalra, akkor megjelenik ez a custom link is. És hát most mivel két menüpontunk mutat ugyanarra az elemre, ezért nem látszik, hogy a másik linket nyitottuk meg, de amint kitörlöm ezt a Content Menu itemet, akkor egy kicsit nyilvánvalóbb lesz. Most frissítsünk rá, és most már látszik, hogy a custom linkünk az aktív. És működik is. Egyébként ezt a bizonyos URL-t nem csak innen lehet kimásolni, hanem ha visszaemlékeztek, akkor tartalom szerkesztésénél láttuk korábban azt, hogy itt van ez a bizonyos állandó hivatkozás, amit legenerál nekünk az Orchard. Na, innen is ki lehetne másolni ezt az URL-t, csak arra figyeljünk, hogy amit a menünél megadunk, illetve amit a custom linknél megadunk, annál mindenképpen legyen előtte egy perjel. De ennyit kell róla igazából tudni. Van még egy pár link típusunk, van egy ilyen HTML menu itemünk is. Ugye pár perc ezelőtt létrehoztunk egy HTML widgetet, na ez a HTML menu item a menü HTML widgete. Itt igazából megint az van, hogy tetszőleges HTML szöveget, tetszőleges formázott szöveget tudunk itt megadni, és ez megjelenik a menüben. A menüszöveg ez esetben csak egy technikai dolog, nem ez fog megjelenni, hanem ez itt. Tehát, de ide bármit beleírhatunk, ami nekünk segít az azonosításában, mert itt azért meg fog jelenni. Látjuk megjelent, hogy HTML szöveg, és ráfrissítünk, akkor íme a HTML szövegünk. De hát én ugye csak egy szöveget írtam be, nem linket, úgyhogy ez nem is kattintható. Egy kicsit legyen valami pengébb, és akkor mondjuk a hetz kedvéért rakjuk ide a Google linkünket. Linket pedig a szövegszerkesztőben így adhatunk hozzá, hogy kijelöljük, rányomunk erre a gombra, és hozzáadunk egy linket. Ez a szövegszerkesztő egyébként nagyon hasonló a Wordhöz mondjuk, vagy akármilyen más ilyen formázott szövegszerkesztőhöz. Most a mentés után már ez egy link lesz, és hát átmentünk a Google-re, ahol most éppen egyébként egy fölnapja Doodle van. A menü alapjai az ennyi, de azért van még egy meglepetés, ugyanis a menüben a menüpontokat lehet hierarchikusan rendezni. Tehát látjuk, hogyha fölé megyek az egérrel a menüpontok fölé, akkor megjelenik egy ilyen másfajta kurzor. Egyrészt át tudjuk rendezni a menüelemeket, tehát ezt mondjuk átrakhatom ide, meg ezt is ide. És figyeljünk arra, hogy ilyenkor, hogyha azt akarjuk, hogy ez tényleg meg is maradjon, akkor menteni kell, tehát rámentek arra, hogy mentés. És hogyha most ide megyünk, akkor most már látjuk, hogy átrendeződött a menü.
Tehát egyrészt itt lehet a sorrendet változtatni, másrészt a hierarchiát is lehet változtatni. Tehát lehet azt csinálni, hogy a macskákat berakjuk a Google alá, úgyhogy csak ide húzzuk. És ha rámentek arra, hogy mentés, hogy rámegyek arra, hogy mentés, akkor mostantól a macskák az itt van a Google alatt. Ez egy kicsit itt furcsán néz ki, mert a HTML menü pont az erre nem igazán alkalmas. De nézzünk egy olyan verziót, hogy mondjuk a macskák alá rakjuk be a test page-et. Most frissítsünk rá, és hát ez már egy fokkal jobb. Tehát ilyen hierarchikus menüt lehet létrehozni. A hierarchia egyébként sokszintű is lehet, nem csak így egyszintű, hanem csak kétszintű, mint ami most van. Tehát ez az egyik specifik dolog, amit a menükkel lehet csinálni. A másik pedig, hogy hát saját menüt is létrehozhatunk. Úgyhogy próbáljuk ki ezt is. Ugye most a lapunkon van itt egy főmenü, de mi lenne, hogyha lenne egy lábmenünk is? Ugye a lábmenü weboldalaknál olyan dolgokat szoktak kirakni, hogy ilyen alapvető, vagy ilyen nagyon fontos linkek, mint a kapcsolat, nem tudom, adatkezelési tudnivalók, ami hát kinek mennyire fontos, de azt is oda szokták berakni, a copyrightról szoktak írni, mondjuk az itt már nekünk van. Tehát itt a láblécbe most rakjunk bele egy menüt. Amit pedig úgy lehet, hogy nem a meglévő main menünket fogjuk szerkezgetni, hanem hozzáadunk egy új menüt. Ez pedig legyen a lábmenü, bár ez egy kicsit hülyén hangzik magyarul, úgyhogy legyen foot menü inkább. Ha már úgyis main menünk van, akkor legyen ez is angolul. Foot menü. Na és akkor itt kiélhetjük a kreativitásunkat, ugyanis nincsen semmi. Hát ugyanúgy kell hozzáadni a menüpontokat, mint eddig is. Ugye a custom linkek alatt mondjuk hozzáadhatunk egy olyat, hogy tényleg akkor legyen a korábban említett adat, védelmi nyilatkozat, mentés, legyen még egy, ami a kapcsolat. Most ugye nem adtam hozzá URL-t, ez csak azért, mert teszteljük a dolgot, de hát persze az életben mindegyik mögött lenne egy lap valahol. Ennyi mondjuk legyen elég is. Na és most az van, hogy ez a menünk még nem jelenik meg sehol. Ugyanis most jön az, amit korábban láttunk, hogy létre kell hozni egy menü widgetet, ami meg fogja magát a menüt jeleníteni. Úgyhogy menjünk be a widgetekhez, és hát itt látszik az, hogy miért is a widgetekkel együtt nézzük meg azt, hogy a menük és a navigáció hogyan működik. Na, vissza a widgetekhez. Ugye a default rétegen vagyunk, de ez jó is, mert a lábmenü az egy olyan dolog, amit talán minden lapon meg akarunk jeleníteni. És válaszunk ki a menünknek egy megfelelő zónát. Hát van egy ilyen zónánk, hogy footer, úgyhogy ez sanszos, hogy jó. Próbáljuk is ki. Footerhez hozzáadjuk a menü widgetet. Igen, ennek is adhatunk egy címet. Itt most az lenne a jobb, hogyha nem jelenne meg ez a cím, mert egy menünek minek lenne címe, úgyhogy ezt a jelölő négyzetet töröljük is ki. A névvel még mindig nem foglalkozunk, a foot menüt akarjuk megjeleníteni. Na és itt jönnek a menünek az opciói. Az első, mely itt mondjuk az alapértelmezés általában jó, de ezzel egy kicsit játszhatunk attól függően, hogy mit akarunk csinálni a menüvel. Az első megjelenítendő szint az azt jelenti, hogy többszintes menü esetén hol kezdjük a megjelenítést. Ugye a mi foot menünk az csak egyszintes, úgyhogy az alapértelmet egy az maradhat is. Itt pedig szabályozhatjuk azt, hogy hány szint jelenjen meg. Hát mi azt szeretnénk, hogy az összes szint megjelenne, bár továbbra is csak egy szintünk van, úgyhogy ez igazából mindegy. A megjelenítés breadcrumbként az pedig egy nagyon spéci opció. Egy pár percen belül azt is látni fogjuk, hogy mit csinál. Mentés. Nézzük meg, hogy hogyan néz ki, és működik. Hát ez nem lett túl szép, de ez fölött talán szemet tudunk hunyni. A lényeg az, hogy működik. És mielőtt befejeznénk a mai
óránkat, nézzük meg, hogy mi is ez a breadcrumb. Ugyanis az egy olyan dolog, ami még jól néz ki, meg hasznos is, lehet, hogy használni akarnánk. Szoktunk látni olyan szövegeket a weboldalakon, és talán Orchardban is van, illetve talán az admin felületen is van, csak most biztos nem fogom megtalálni, mindegy. Szoktunk olyan szövegeket látni, hogy itt az oldal tetején megjelenik egy olyan sor, ami megmutatja nekünk, hogy hol vagyunk mi most a navigációban. Tehát mondjuk, hogyha bemegyünk ide, hogy teszt, akkor megjelenne nekünk itt fölül az, hogy macskák per teszt, mert hogy mi a macskák alatt vagyunk a tesztben. Na, ezt hívják breadcrumbnak, vagy hát magyarul morzsának, morzsa menünek szokták nevezni, de hát az Orchardban ez breadcrumb. És próbáljuk is ki. Az első kérdés, próbáljuk is ki, a breadcrumbok megjelenítésére Orchardban pedig ugyanaz a menu widget szolgál, amit korábban láttunk, csak be kell pipálni azt a bizonyos breadcrumb opciót. Ugyanis a breadcrumb az Orchardban mindig menühöz jelenik meg. Az első dolog, amit el akarunk dönteni itt ugye az az, hogy milyen zónába akarjuk berakni a widgetünket. Hát lehet, hogy mondjuk a before main lenne az alkalmas, úgyhogy kattintsunk rá, hogy before main, továbbra is menu widgetet akarunk, és ennek legyen az a neve, hogy breadcrumb, ne jelenjen meg a cím. Most nem a foot menüt akarjuk, hanem a main menüt, ezek mind maradhatnak, és megjelenítés breadcrumbként. Amint ezt bepipáltuk, megjelent még két egyéb opció is, sőt 3, nem csak 2. Az első az arra vonatkozik, hogy megjelenjen az összes előtt az, hogy nyitó oldal. Ha ezt bepipáljuk, akkor az összes breadcrumb úgy fog kezdeni, hogy nyitó oldal, ami egy link lesz a nyitó oldalra. Ez pedig arra vonatkozik, hogy hozzáadjuk-e a jelenlegi tartalmat a végére. Ez szerintem hasznos. Nézzük meg, ez az egész mit csinál. És akkor majd érthetőbb is lesz. Na, a mentés meg is történt, és most frissítsünk. És ha minden jól megy, akkor meg is jelenik a breadcrumbunk. Ugye itt látjuk azt, hogy mi most a macskák alatt vagyunk a tesztben, és valóban itt is látszik, hogy macskák per teszt. Próbáljuk ki, hogy milyen opciók vannak még, vagy hogy a másik, vagy a többi opció az pontosan mit is csinál. Úgyhogy menjünk vissza a breadcrumbunknak az editorába. És amint meg is jött, hát most próbáljuk ki azt, hogy a főoldalt is hozzáadjuk, és ezt az utolsó helyes dolgot pedig pipáljuk ki, vagy hát töröljük a pipát. És látszik az, hogy most itt egy nyitólap az elején megjelenik, viszont a végén az, hogy per teszt, az nem. Ezért mondtam azt, hogy szerintem hasznos az, hogyha a végén ott van a jelenlegi tartalmelem, úgyhogy ezt inkább hagyjuk, hiszen az mégiscsak valami viszonyítási pontot ad a felhasználónak. És ha ráfrissítünk, akkor most már teljes pompájában itt van mind a 3 szegmens. Úgyhogy ez lett volna a widgetek, rétegek, menükezelés témakör. Hamarosan folytatjuk még ennél is bonyolultabb témakörökkel. Köszönöm a figyelmet!